Gyere vissza! Mit csinálsz te? Ezt nem szabad, gyere vissza! Káosz van. Mindenkinek, mindenhol, mindent szabad csinálnia. Egyszerre ott vagyunk mindenhol, és közben nem vagyunk sehol. És az emberek összeroppannak a döntések súlya alatt. Ezt a helyet, ahol most vannak, azért hoztuk létre, hogy menedéket nyújtsunk a külvilág zűrzavarával szemben. És nagyon egyszerűen működik. Mindennek pontos ideje és helye van. És ha nem követik a programot, egyszerűen holtan esnek össze. Senki nem kényszerítette önöket. A világ által biztosított szabad akaratukból döntöttek így, hogy minden anyagi javat, amivel rendelkeznek, ideadnak nekünk, és cserébe itt töltik el életük hátralevő részét. Itt nem kell döntsenek semmiről. Megtesszük ezt maguk helyett, és szabaddá válnak. Vagy követik a programot, vagy meghalnak. Ez van kint. A döntések végtelen zűrzavara. És ennyire egyszerű itt bent. Te mióta vagy itt? Csak most jöttem. Te? 3 hónapja. És hogy tetszik? Nem tudom. Sokan halnak meg? Hát, főleg a frissen érkezők. De vannak olyanok, akik nagyon szeretik itt. Te? Én nagyon. És miért jöttél ide? Le kellett álljak egy kicsit. Aztán egy barátom átműtette magát zsiráffá. És én úgy éreztem, hogy nekem is kellene valami konkrétat csinálni. És te miért vagy itt? Igazából nem az én döntésem volt. A pszichológusom mondta, hogy talán jót tenne. Aztán nem tudom, itt kötöttem ki. De miért jártál pszichológushoz? Egyszerűen nem tudtam eldönteni, hogy mit csináljak. Nem volt semmi kapaszkodom. Bármibe is kezdtem, nem vezetett sehova. Igazából ebbe a helybe se vagyok biztos. Nem tudom, hogy itt kéne lennem. Pedig jó. Egyszerűen csak eldöntöd, hogy azt csinálod, amit kell, és kész. Majd folytatjuk. Ebédidő vége. De hogy bírod ezt? Mit? Mindent! A koránkelést, ezt a sípolást, ezt az egészet. Úgyhogy semmi gondom nincs itt. 10 másodperc múlva meg fogok állni. Ne csináld, Marci. Nincs semmi értelme. De igen, eldöntöttem is, kész. Nem én akartam ide jönni. Hat. Gyere, Marci, képes vagy rá. Gyere, ki fogod bírni. Nem, kint kéne legyek. 3, 2, 1. Ez mi volt? Már többször mondta, hogy meg fogja csinálni. Író volt, és nagyon sikeres volt. Aztán egy rosszabb időszakába bejött ide, és elkezdett írni, de itt csak pár órát lehet írni naponta, és nem haladt vele.
Sietek, Albert. Mit szeretne? Semmilyen mód nincs rá, hogy esetleg kimehessek? Nincs, Albert. Sajnálom. Pontosan tudta, hogy ez végleges. De amúgy is. Mi várna magára odakint? Öngyilkos akart lenni. És? Hát nem sikerült. Persze, hogy nem sikerült, ha előre kihívta a mentőket. Ha mindegy. Szóval nem ment túl jól magának odakint. Nem. De így se jó. Akkor? Mit akar csinálni? Mit szólna, ha most azt mondanám, hogy kimehet? Gondolkodás nélkül megtenni? Zenehallgatás vége. Albert! Albert, gyere! Gyere, Albert! Nem, végig Gyere, akarom kérlek. hallgatni. Gyere! Végig fogom hallgatni. Kiosztuk igazgató úr. Nyugodjon meg, Albert, minden rendben. Mi van? Mi történt? Semmi. Csak a tábor területén halnak meg. Írja alá a titoktartási nyilatkozatot. De most mi lesz? Nincs semmim. Arról maga dönt.